Valami kis kopott ember énekelget, búsan, árván. Boldogságról, szerelemről, kora őszről, illó nyárról, körülötte elterülő, néma, magyar pusztaság elé. Fáj neki a teste, lelke, szívet áll a szemegödre, nem is tudja, feltámad-e. Elpihennem mindörökre. Titokzatos messzeségben Istent keres magyar hangja. Régi honát, testvérei, mást se tehet, siratgatja. Piros kedve pillangó volt, sárga fulladt a felvébe. Zöld reménye foszlányai megfagytak a felvidéken. Fáj neki a teste, lelke, szívet áll a szemegödre, nem is tudja, feltámad-e, elpihenne mindenökre. Nincsen csak egy citerája, húrjai az égig érnek, rajt pengeti balladáit, véres könynek, könnyes vérnek. Mámor esték elszállottak, ott fagytak a krasztok alján. Ismeretlen menyasszonya, tört lilium, olyan halvány. Fáj neki a testen lelke, szívet áll a szemegödre, nem is tudja, feltámad-e, elpihenne mindörökre. 32 éves lettem én, meglepetésre költöttem. Csecse, becse, ajándék, melyen meglepenek háziházi szegleten? Magam. 32 évem elszelelt, s még havi 200, sose te. Az ám, hazám. Lehetem volna oktató. Nem így töltött dolg oktató, szegény megint. De nem lettem, mert Szegeden eltanácsolt az egyetem. Forra, ura. Intelmet gyorsan, nyersen ért, a nincsen apán versen ért. A hont kivont szabjával óvta ellenem. Ide idézi szellemen, hevi, s nevi. Ő, amíg szóból értek én, nem lesz tanára féltek én. Ragyog, s ragyog. Ha örül Horger Antal úr, hogy költöm, nem nyelvtan tanul, sekély, ekély. Én egész népemet fogom, nem középiskolás fogom tanítani. Kedves ünneplő közösség, nagy szeretettel köszöntöm a megjelenteket. Irodalomtanár vagyok, akinek az a megtiszteltetés jutott, hogy itt, most önökkel együtt emlékezhetem József Attilára. Tessék úgy venni, hogy mindenkit személy szerint is köszöntök, és azokat, akiket ismertem, vagy ismerek, külön is nagy szeretettel, hiszen József Attilának járva köszönet, hogy összehozott bennünket. Ünnep a mai alkalom, szakrális idő, 100 évvel ezelőtt született József Attila, a világirodalom álló csillaga. Ünnep olyan értelemben is, ahogy Hangos Béla mondja, hogy meg kell érlelődnünk erre az ünnepre, lélekben, egyénnek, közösségnek. A költészet napján, az őszületés napjához kötve, itt Miskolcon emlékezünk a város legnagyobb költőfiára is, Szabó Lőrincre, aki ugye 1900-as születésű. Ő, aki úgy érezte itt, hogy égen földön mosolygott a rend, és ő, aki a tücsök zenében azt kéri, szülővárosom, mikor lesz szemed kóbor fiadon? És milyen öröm ma a költészet napján arra gondolni, hogy rajta van a szeme, hiszen valaha a tiltott, aztán megtűlt Szabó Lőrinc kutatás ma már szép eredményeket mutathat föl. Nem véletlenül, hogy a legkiválóbb Szabó Lőrinc kutató is miskolci. Mint ahogyan a József Attila kutatás legjelesebbje, nem csak termetével, hanem eredményeivel is, Verdota György szintén Miskolchoz kötődik.
Hát valamit ajándékozott nekünk, nem csak magyaroknak és nem magyaroknak, hanem ebben a régióban élőknek is, József Attila. Azt, hogy itt Miskolchoz kötődött, hogy Lilafüreden, ugye az ige akkori találkozóján részt vett, és a világirodalom talán legszebb, vagy egyik legszebb, mindegy, hogy szerelmes, létszerelmes versét az ódán itt írta. Elsirattam, sírni szabad, legjobb sánta eltársamat. Kevés olcsó volt a fején, arcos volt és cipész legény. Dolgozott is, hallgatott is, mikor beült, topogott is. Nem csinál már több lábverit, szeretőt is talál pedig. Arcos volt a teste, lelke tiszt, sortüzet érdemelne. Halottunk sírjánál megáll, az egyik tüzet fújtató, hogy meg ne hűtse a halál. A másik tüzes 100 kilós, a broncsból glóriát csinál. Szoknyában van a harmadik, izzó gyereket kalapál. Se apám, se anyám, se Istenem, se hazám, se bölcsőm, se szemfedőm, se csókom, se szeretőm, se csókom, se szeretőm. Harmadnapja nem eszek, se sokat, se keveset, 20 esztendőm hatalom. 20 esztendőm eladom, 20 esztendőm eladom. És ha nem kell senkinek, át az ördög veszi meg. Tiszta szívvel betörök, ha kell embert is ölök, ha kell embert is ölök. Elfognak és felkötnek, áldott földdel elfögnek. Halált hozó fűterem, gyönyörű szép szívemet, gyönyörű szép szívemet. Édeském, ha szerény, friss vacsorám után felderülten, jaj, ki sem mondhatom, hogy büszkén és boldogom, úgy kell. Alvás tér, ha rád borulok, mikor ölellek, megfúlok,
mikor nagyokat ütnek rajtunk, milyen jó lenne nem ütni vissza. Se kézzel, se szóval, világ égti a napvilággal, elaltatni az éjszakával, szólni a gyávaság szavával. De sohasem ütni vissza. Lelkeimmel pörölnöm kéne, élvén is vagyok, most a béke. Kristálypatak víz folydogál, gyémántos fedő ereimben. Szerint fényesség az ingem, és béke-béke mindenütt. Pedig csak én élek vele, pedig csak én élek vele. Felemelnek a napsugarak, Isten megcsókolja minden arcom, és nagy rakott szekerek indulnak belőlem a pusztaság felé.